az ideje az intelligencia játéknak. Hö? Mi? Na. Jó, hogy mi jön? De, mit te jaj? Jön a tojáskvíz! Víz. A tojáskvíz az ész és a gyorsaság játéka. Aki tudja a választ, széttör a fején egy tojást, és ezzel jelzi, hogy mennyire okos. Minden jó válasz egy pontot ér. A játék végén a fejen szétfolyt tojásokból az összpontszám könnyen kiszámítható. A zöld malacok jeles neves képviselője Bárdossy Sanyi! És nem kevésbé nagy tisztelettel üdvözöljük a rózsaszín ormányosoktól Fekete Pákót! Kicsi szürreális a rózsaszín ormányosoktól Fekete Pákót! Íme az első kérdés. Kik a rózsaszín elefántok csapat tagjai? Leo, Bea és a Pák. Gyönyörű egy pont. Még egy apró, tehát még mielőtt a kérdés feltennénk, a tojás maradjon meg. Miért? Már tudta a kérdés. Gyorsan mutasson. Mit süt a kis szűcs? Sós! Éreztem, hogy Pákóra. Pákó, mit süt a kis szűcs, ezt te tudod? Hát ahogy te is mutatsz elő, szossz. Mit sütsz, kis szűcs? Mit sütsz, kis szűcs? Mit szus, kis szus? Nagyon. Jön a harmadik kérdés. Milyen színű volt a szöcske a három ajtó című játékban? Na, mert lát, tök jó az ajtót, ez egy harci dísz. Na. Lejárt az idő. Mondjad, Pákó, milyen színű volt? Értetted a kérdést? Nem is tudja, mi a kérdés. Én tudom, mi a kérdés? Hát értettem a kérdést, hát ezért. Na, mondod végig, milyen színű volt? Lejárt az 5 másodperc. Tudod a választ? Hát a zöld. Zöld, nagyon jó volt. Milyen színű volt? Nem zöld, hanem... Kék. Így van, de ugye Bárdossy Sanyi a kezé nem jár pont. Ki adta fel a szórakoztató elektronika című játékot? Sanyi volt az első. Sanyi, de jó vagy! Még egyszer, ki adta fel a szórakoztató elektronika című játékot? Nem ismétlünk kérdést, még 3 másodperced van. Leo! Ez elhalasszó! A kérdés így szól. Milyen nap van ma? Pákó! Végre! Tudtam, hogy ez a igen! Hogy jár az anyám? Végre egy! Már nullával nem végzünk! Nagyszerű! Na és akkor most ennél a kérdésnél nagyon-nagyon-nagyon figyeltek oda, mert nagyon könnyen megbántattok vele bárkit. Hány éves Karda Bea? Nem mondd meg, Pákó, nem! Csend, mert a Sanyi törte! Sanyi! Mennyi? 63. Nagy 63. Tévedés. Nagyon nagy tévedés vagy. Mert 32 csak úgy néz ki, mint 63. Ja, ez nem dicséret, ne haragudj. Én ezt egy... Ezzel viszont elvettük Pákótól a lehetőséget, de ez is egy taktika, hát lehet vele élni. Tudtam, hogy milyen nap van ma, tudtam, hogy milyen színű a szöcske. Honnan az anyámból tudjam, hogy Karda Bea hány éves? Ilyen hülye kérdés. Egyébként... Hát én kinézem, vagy 95-nek. A zöld malacok eddig 3 pontot szednek össze. Ez nyugi, vissza! Várna a kérdés! Most beugrik. Már csörgött! Figyelj! Ez nem kérdés még, ugye? Tehát! A rózsaszín elefántok! Pedig 1 pontot szednek össze, tehát 3-1. Most az állás, a kérdésetek így szól. Mit iszik a tehén? Pákó volt. Nem, ez nem Pákó volt. Mondjad, Pákó. Tejet! Azaz! Miért inn a tejet, te? Miért inn a tejet? Szomorú vagyok, hogy Pákónak fogalma nem volt arról, hogy mit iszik egy tehén. A tehén? Hát kérem szépen. Hát egyértelmű, hogy vizet, én csak nem a vizet mondtam, hanem tejet. A 8. kérdés jön. Kit kellett kimenteni? Samus Aurelius Oktúrnak a 21. század elején Tibetből. Hát nem tudom,
Pákó. Már megnyertem a kérdést, már megint megnyertem. Rá, neki most elfogyott két tojása. Két. Én azért tettem fel egy hülye kérdésben, mert széttörtétek a fejeteket a tojást, és egy olyan kérdést tettem fel, amire nincs válasz, de azért széttörtétek a tojást. Az a helyzet, gyerekek. Te kapadozol mindig, én meg várjétek, hogy te nyúlsz. El akarod venni a lehetőséget, nem lesz pontunk. Kit kellett kimenteni a mentő akcióban, ebben a játékban? Ide figyelj rám, inkább, jó? Nézd! Le is járt az 5 másodperc, úgy hívták ezt a játékot, hogy Pinocchio mentő akció. Csak itt már annyi csodában volt részetek. Az Ausbéli Ottót tudtátok, de ezt nem, ez kicsit ura. Hanem tényleg, nem, valami sokkal nehezebbre gondoltam. Az utolsó előtti kérdés ebben a körben. Melyik sorozatban játszik Szabó Zsófi? A jobban rosszban. Erről van szó. 4-1. Nem hiszem, hogy az utolsóban Pákó nagyon erősíteni tudna. Ez az utolsó kérdés. Bár lehet, hogy tud meglepetéseket okozni, hiszen valljuk meg őszintén, hogy te tanultál sokáig magyar történelmet, mikor nagyon magyar szerettél volna lenni, nem? Pontosan, hát tanítom. Jó, magyar, hát akkor lenni. Szerintem ez nagyon könnyű. Pusunk Lajos! Összetörz! Bocs, Pákó! Nem bírtam kihagyni. Na, te át! Figyelem, Pákó! Az utolsó meg kell csinálni. Ki volt még Rákóczi Ferenc a műsorvezető kollégámon kívül? Így van! Na, nagyon kíváncsi! Üssél már te is! Nem, most... Már ilyen... De üssél, mert most lehet! Nem lehet! Nem lehet! Nem lehet! Pákó! Na, Pákó, szóval... Válaszolsz, kérlek szépen! Ki volt még Rákóczi Ferenc, a kis műsorvezető kollégámon kívül? Ők már ki! Hát a Majka! Hát a még nem jó! Nagyságos fejedelem! Szerintem nagyon csinos vagyok, jól nézek ki. Már megkeményedett ám a hajam ettől a tojás fehér, szerintem a fehérjétől. Ekkora tojás, én még nem utottam a saját fejemre. Azt hiszem, hogy megurulkott a helyszín.